Na de nem ez. Van benne kódex? Arra vagyok kíváncsi. De jó, mindkét gomb ugyanazt hozza fel. Azt akarom megtudni, hogy meg tudom olvasni a történetét a állatoknak, meg itt a almának, meg mindennek. Te figyelj, ezek után ne szóljál be, bazeg, indiai tájszólással beszélsz. Ez nem indiai tájszólás volt. Milyen indiaiakkal beszélsz te? Mit tudom, én nem akartam mondani a cég nevét. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Na de ugye azért akartam megnézni a kódexet. Nice to meet you, Samantha. Mert hogy ez szinte az összes játékban benn volt, hogy valamit tudtál gyűjtögetni, vagy kártyát, vagy valamit. És azok is tök jók, hogy ilyen kis leírások a karakterekről, a teremtményekről, mindenről. Aha. Na hát akkor... Erre rápörögetünk. Different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients, as long as your brews are all perfect. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Azt nem is tudtam, hogy csak a hugra-bugra. Jellemző az, hogy virágzanak. Hogy mondjam, hogy mondod magyarul a herbology-t? Növénytan? Növénytan. Növénytan, igen. Virágzanak, meg. Valami izére számítottam tudományosabbra, de azt eszembe jutott, hogy ez csak növénytan. Nincs semmi tudomány ebben. I trust you're ready for your first day at De gyönyörűen kiváltottad a virágzónakkal. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Jaj, cuki, az egyik játékszolgáltató feldobta, hogy Early Access-be kipróbálhatjuk a Hogwarts Legacy-t. It will help you to keep track of what you are learning, so that you master all that's expected of a fifth year. Hát kösz. You would be wise to take full advantage of Köszönjük this szépen. exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean? Az igen, én is szeretnék egy ilyen skillt, hogy így a hónom alá beteszek dolgokat és eltűnnek. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Nekem van ilyen skillem, csak én nem a hónom alá teszem be, hanem csak leteszem és nem tudom, hogy hol van. Segítek az asztalodon. Az biztos nincs, arról tudnék.
Ez mi ez? Nem tudom, de valami nem fura cucc. Ez füst lehetett? I Vagy csak certainly would valami have appreciated glitch? something like the field guide when I was a student. Az a kislány rátapadt rendesen. Why don't you cast Revelio on Ott this van Lenny. bust and see what details the field guide can provide? Revelio. Na mit mondsz? Field Guide page. Ravenclaw bust. A Hollóház tornyában található ez a melszobor. Hát ezt szerintem tudtuk eddig is. De figyelj, egész jól adott az XP-t erre a tudásra. Ja, megnyílt az első Field Guide Challenge. Aha, Field Guide Challenge az... és így lehet XP-t szerezni. Na, nézzük meg. Open Field Guide. Aha. Milyen kihívások vannak. Yes, kell összeszedni a Field Guide oldalakat. Te Gergő, én látom magam előtt, hogy mi elvesztünk egy életre. Tényleg, de nagyon sok órára, az biztos. És kaptam szemüveget. Bazeg. Ajajajaj. És már látszik a map. Mekkora lett a map? Hát ez szerintem csak szimplán a város, nem? Mint a suli. Van itt World Map, meg Hogsmeade Map. Ugye ez csak a suli. Aha, abból még nem enged ki, nem? Később. Vannak gírek. Szerintem azt kaptunk, mert ugye Deluxe is, meg előrendelt. Na, mutasd, mit osztott le a játék nekünk. Van kettő. Az menő, a kesztyűhöz kell, az ilyen hitmenes. És megnyílt ez a szemüveg. Hát... Ez nem ad semmit, azt levesszük. Kesztyű se adott, nem? Nem, de az menő. Igen. Jaj, Mici sapka. Ezt nagyon nem szerettem, úgyhogy ezt nem... Elteszem, megnézzük milyen... Hát nem a legszebb. Úgyhogy le is szedtem. Kaptunk sálat? Van sál. Egy bés sál. De várj, azon nem lehet változtatni valamit? Min? A sálom. De. Se szín, se semmi. Fölteszed, meg leveszed. Hát... Nice. De nézd meg, itt van. Well appointed. Csuha. Mondjuk az jól néz ki. Outfit. De ez tök jó, így ennyi mindent testre tudsz szabni. És akkor majd később lesz szárnyas. Meg seprű. Ez az. Inventory. Lehetnek bisztjeink. Nem már. Az mi menő? Ezt hallod? Olyanokat szerezni kell. Te leszek állattal. Tudod mi lesz? Itt elveszünk a melléküldetésekben. Ezt ide látom. Tessék, kollekció, enemies, traits. Beasts. Gergő, kell egy griff. Szerzünk. Lemegyek a boltba, veszek 2 griffet. Lesz egy boltba járós, meg egy hétvégi. A sportverzió. Igen, kabrió. Le lesz borotválva a feje teteje. Jaj. No time to waste. You've classes to attend. A Weasley néni nem fut olyan gyorsan, mint a Füge bácsi. Meg siethetne. A szűk szoknya teszi. Ráérős. Nézd meg milyen szűk az a szoknyája van. Abban azért nehéz futni.
találtam valami izét. Mi? Hogy mi? Azt mondja, hogy egy pók kérdőjel. Egy pok kérdőjel 13. Annak a... Várj, a pók alatt ott mi van? Hidra? Annak hány feje van? Vagy nem a fejekhez van köze? Ez most nekem... Nem tudom kinyitni. ez most nekem nagyon sok. És ez mi ez? Mennyi minden. Várj Ugye, már. ennyiféle varázslat van. Avada Kedavra. Jó. Ezt mind meg tudjuk szerezni. Nagyon jó. Figyelj már, nyissuk már ki valahogy. Hol van ennek, hogy... Nem tudom, hogy működik. Várj, nézzél már egy kicsit körül. Itt van egy kérdője. Roll. Ó, Aha. Itt a másik. A lefele, az 21. aha. Banyeg. Erre sose fogok rájönni. Azt mondja, nézzük meg, hogy pók. Hol a pók? Itt a pók. Igen. 13. Várjál. De azt hiszem, hogy akkor kettőt kell pörgetned, mert kétféle van. Volt egy, amit ott a bal oldalon pörgettél, meg volt egy a másik falon. Figyelj, itt egy ilyen kullancs. Igen, meg jobbra tőled volt még egy. Igen, azt is láttam. Na várj, akkor nézzük meg, hogy azokkal mit pörgetek. A hidra, van a hidra, igen. Jaj, Okay. nem. Le kell tolnunk, nem tudunk oda menni. Majd később visszajövünk. Akkor visszajövünk, ja. De ez jó lesz. Az ilyeneket szeretem. Meg is fájdult kicsit a fejem, meg gondolkozni kell. Perfect opportunity to show you how to use flue flames. Figyelj, elbénázunk, ketten leszünk. Your Tök jó field lesz. guide contains a map of the castle. Open it Vagy up égünk, and mint a find rongy. Central Hall. Na, de most már lehet begyújtani a lángokat. Flue flames. Ignáciát begyűjtögethatod. Az a fast travel. Aha. Fú, akkor a baromi kastély ez, hogy fast travel kell bele? De figyelj, ez azért a filmekben se volt kicsi, nem tudom a könyvekben ez hogyan van kifejezve, de azért úgy nem tűnt Aha. mélynövésű. Annak. Igen, át kell menni Central Hallba. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Ez de menő. Nagyon tetszik ez a fast travel-ös megoldás. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our Na, king's meg innen cross látod azt, hogy station, so to speak. mekkora lehet ez a kastély, ha ilyen belső terei vannak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented. Terribly useful. Majd mehetünk órákra. Can you tell me more about the feldobott Defense te is, Against the nem? Dark Arts class? Defense against the dark arts, as the name implies, Rég focuses voltam on már how to susukban. defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we Nem are tudom, lucky to have a the legnagyobb ever skill, amit gifted ott Professor kineveztettem, in charge amit of our szerintem students' itt education én in that tudnék regard. legmagasabb szinten oktatni, az a You nyitott szemmel mentioned alvás. Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only
any all wizarding village in Britain. Mondjuk ezt az iskolát még élveztem is volna, itt legalább érdekes dolgok vannak. All of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. Háttérben a srác azért meg van fáradva rendesen, vagy unja az életét. Earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Hűha, az agyára ment a matematika. Gyorsan terjednek a hírek amúgy. Már mindenki tudja, hogy megtámadott a sárkány minket. I shouldn't say more. Exploring ruins? Jó, hát azért gondolom ebben a világban se olyan mindennapos, hogy jön egy sárkány, szétkapja a fél szekeredet. Ja, elég ritkák amúgy sárkányok. Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Na, mehetünk is órákra. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well-trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Na, mit kaptunk a térképre? Main questek. Oké, az, amihez nem nyúlunk, vagy másfél évig. Nem, most szerintem csak ezekhez nyúlhatunk egyelőre. Jó, tudom, csak már ismerem a te játékstílusodat is, meg az enyémet is. Igen. Na, de viszont melyikkel kezdjünk? Bűbáj vagy a sötét tudományok elleni védekezés? Ja. Nem a sötét tudomány, nem, azt nem tanulunk, az ellen védekezünk. De tudom, egyből arra mentél volna. Már így beindult a nyál elválasztás. Ó, ez...
Legyen a bűbáj. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead. Valószínűleg a stream az úgy fog kinézni, hogy én vagyok a váladő sátánkkal, your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ja, igen, remélem, hogy több ilyen kalandban is részünk lesz. Amúgy a Hogsmeade-ben majd oda el kell mennünk, mert ott fogjuk megkapni a pálcánkat, ami már elvileg van. De hogy valami másik pálca lesz. A rendes pálcád. Ó! Tudunk küldeni ilyen kis pillanygót. Mutatja, merre kell menni. Esetleg nem tudnánk kiigazodni a mapon. Az olyan hülye biztos, mint erre általában nekem van szükségem. Illetve hát mondjuk te se vagy jó éppen GPS-ben. Jaj, az kell. Mutissa, hogy merre menjek. Tükör. De kell valami. Mit csinálsz? Vannak pillanygók. Mágikusságos oda valamit. Szerintem ide kell majd egy pillanygó. Volt neki a luki. Ba bele kell tömködni. Én már intett nekem a páncélzat. Milyen kedves. Ott volt valami kék bigyó hátul, az mi? Oh. Még menj visszább. Honnan bejöttél. Ez? Látod? Aha, az mi? Ez a gyors ja, utazó. fast travel. Oké, megvan. Srény, megvan. Csak amíg tudod, ilyen full kék volt, addig így nem esett le, hogy az mi. Revelio. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him. Na, Galilei megint a bogyójával. Ó, viszont itt mutat egy... Azt hol mutatja? Chestet. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752. Kezdhetsz neki. Itt is van valami. No, it wasn't. Na, csináljuk meg ezt. Már nagyon érdekel, hogy mi van ilyen helyen. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight! It's a bold attack. Várjál, van egy tippem. Stop it, Peeves. 3-0 kérdőjel. Akkor 2-nek kell lenni, mert hogy az 5 úgy jön ki. És várjál, azt nézzük, hogy melyik a második. Unikornis? Az unikornis a második. Nézzük meg, hogy itt tudunk-e unikornis. De lehet, hogy nem ez lesz. Nem. Opi. És a másik... Másik irányból? Aha. Másik irányba. Pók volt? Pók az van. Pók az van, aha. És nézzük meg. 12-4. Akkor viszont az annyi, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9. Az meg már sok. Várjál. 4 meg 2 meg 1, 2. Mennyire jössz ki a hanyadik a pók? Nem látom innen. Hát a pók, ha innen vesszük, akkor a második. Aha. Hogyha a másik oldalról, akkor 9. Ahogy a izé is. Ja. De várja, másik pörgettyű. Na, nézzük. Van ez.
A 3 fejű hídra a szányadik? Negyedik? Ez mi? Ez egy headcrab a Half-Life-ból. Tényleg. Na próbálj rá open-elni. Nem biztos, hogy magától nyílik ki, vagy magától kell kinyílnia? Na, nekem kell. De ez mi lehet? Miért van ott 2 kérdőjel? Ez is befolyásolhat valamit? Na várjál. Nem jövök rá. Várj. Nem jövök rá, hogy ez Első. Azon gondolkoztam. addig pörgetek. Jó pörges. Én még gondolkoztam azon, hogy hogyan jöhet ki, hogy lábak, fejek, valami tudod, ilyen végtagok. Valami. Három 0-5. Oké. Figyelj. Nagyon prostó voltam. Az első, a legalsó, az 0. Nullának kell számolnod a legalsó szintet. Tehát 0-tól 9-ig terjednek a számok. Úgy kell beállítanod. Vagy mi? Tehát az van, hogy itt a bal oldalon a kettesnek, ami alulról a harmadik, annak a fejnek kell killenni, ami nem tudom, hogy mi a szent szar. Aha. Ez. És a másik oldalon meg hogyan 4 plusz unicorn. Hát meg kell nézni, az mert unicorn az 1. Az unicorn az 1, tehát az 5. Így van, és akkor úgy, hogy 12-re jöjjön ki. 12-re jöjjön ki. Hát tehát akkor az 7. Mi a hetedik? Így van, ami pedig az a duzzanat, 4 lábbal, nem tudom mi a fasz. Cool lunch. Ja. Igen, ez a cool lunch. Ó, bazzeg. A nullát nem számoltuk bele. Igen, nem számoltunk a nullával, és most néztem meg, hogy ez hogyan countolja a dolgokat, és az van, hogy tényleg nullával számol. Ja, ez egy kicsit így cheat volt, de nem baj. Legalább lett egy jó kis munkáv statue. Bocsánat, meg lehet kövezni, de ne Gergőt kövezzétek, hanem engem, mert én voltam az, aki elfáradtam, és úgy voltam vele, hogy meg kell néznem, hogy ez mi a szar. Nem baj, mert így eltöltöttünk volna egy csomó időt, de hogy lássuk a jó dolgot. Hát milyen csácsi sitykát kaptunk. A füvész sapka. És ez ad 2 defense. Na? Ennyi. Védve vagyunk. De amúgy azt hiszem tehát hogyha mit tudom, nem akarnánk látni, akkor el lehet tüntetni, bár ez menő szerintem. Nem, én ebben leszek mostantól, amíg nem találok menőbbet. Azért mondom, hogy ez menő, de amúgy azt hiszem a ruházat, mármint az ilyen kiegészítőket el lehet tüntetni.
Nem lesz itt eltüntetve semmi. Azért óvatosan az ilyen kijelentésekkel, még ki tudja, mi jön velünk szembe. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But, before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Fúlták középsúlyba beleutáltam az ilyen típusú tanárt. Esküszöm, cuccoztak valamit. Valami speed vagy valami hasonlót. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Na itt most mit kell csinálni? Accio. El is rontottam. Pedig eddig ez a legkönnyebb. Hoppá, hoppá. Accio! Szép volt, lehoztad. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Na, hát ez könnyen ment. Le is zavartuk az órát. Hát hallod, ilyen óráim lettek volna. Ennyi ideig még én is képes lettem volna fókuszálni. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Az igen, így szeretnék építkezni is. Jól jönnek ezek a skillek. Cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstone, if you will. But instead of throwing... Very good! Happens to the best of us. Too much. Csak addig kell húzni. Excellent control there. Majdnem. Splendid! No. Mit nyertem? Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Te nagyon rá akar mozdítani téged Miss Onai-ra. Igen. Be sharp. De miért oda mentünk?
És le kell győznünk. That is how it's done. Accio! Gyerünk, adj neki. Oh. Very good! Here we go! Azaz. Yes! Mi is? De hát átlökött az 50-ben. Hát is lökött, ott vagy. Ja? Csak most ő 30-ra ment. Do not think I will start going easy on you now. Az előbb olyan jól ment. Brilliant! Watch this. There we go. Hoppá. Történt egy kis Várj, ne onnan. grafikai. Ferdén húzd meg. Lelökjem a kettőt? Szerintem nem azt hanem, hogy húzd be a sajátodra, nem? Hogy mind a kettőd beguruljon. Nem, legalább... kilököm az övét. nem fog. Nem. Mindegy, megpróbáltam. Látod? De figyelj, döntetlen. Azzal kiegyezem. Az nem vereség. A bit more interesting, shall we? Na, az öreg nem hagyja. Mivel lesz azért? Jaj, ne. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Ez nem izgalmasabb lett, hanem geci. Focus now, you will need it. This round settles it all. Gyerünk, megugrod. De ez a legrosszabb, hogy összefosta magát a grafika. És alig lehet megkülönböztetni, hogy melyik. Azt hiszem, kék. Igen, az az. Kék. Jól látható amúgy. Túl nagy. Túl nagy volt a lendület. Nem én leszek a legjobb a golyórángatásban. De akkor már úgy játszok, hogy megpróbálok kibaszni vele. Figyelj, ez az előbb se jöttem össze. De most igen? Aha. Here we go. No. There we go. Hát figyelj, ha beúzod ezt 50-re, akkor... Accio. Nem fogod kilökni. Splendid! De nyertem. Ennyi. Én lettem a winner. Szép Very volt. good, both of you. Well done. Szerintem amúgy te rossz iskolába kerültél. Mert? Miért is? Ez nem a genyók csapata. Ja, igen. Gather your things on the way out. Az az én iskolám. Good game back there. I must admit. Mindig iskolának mondom, pedig house. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Ugandaiak. De igen, ezt az akcentust ezer közül is meg lehet ismerni. Is Ouagadougou much bigger Hát than ilyen pontosan nem mondtam volna meg, hogy az Uganda, is de... the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home.
Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Ez is tök jó lenne, hogyha így láthatnál más iskolákat is. Mert ugye nem, tényleg nem csak ez az egy van. Nyilván ez a leghíresebb. Hát figyelj, szerintem azért apránként ki fog nyílni ez a világ, úgyhogy nem biztos, hogy ebben a játékban, de azért ha belegondolsz, akkor kezdünk elrugaszkodni azért a Harry Potter érától. Nem azért érződik tényleg, hogy magától a Harry Pottertől egy kicsit el akarnak szakadni. És hogy ezt az egész világot próbálják egy kicsit jobban megnyitni. Ami teljesen érthető, mert az a helyzet, hogy ha nem teszik ezt meg, akkor szerintem beleragadnak ugyanabba, amivel mondjuk a Star Wars is beleragadt, és amivel a mai napig küzd. Ugye ez a Skywalker saga. Ami tök jó, csak nem szerencsés a jelenkorban. És hát ugye ezt az új részek is megsínylették, hogy valami olyasmit próbáltak erőltetni, amit szerintem nem kéne. Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Kaptunk is rewardot, meg 15 HP-t, szintlépés, minden. Így quest. Ott van egy chest. Revelio. Hol? A térképen láttam csak. Ja, igen. De az nem tudom, hogy hol van. Ezt néztem én is. Level 1 lock. Mondom, az is kell majd valami spell. Az előbb már jártam már. Följebb mutat. De nem tudom, hogy erre körbe. Nem, ez se az. Mert pont ott a lépcsőnél mutatja. Vagy legalul, vagy legfelül. Na, valahol lesz. Aha, itt is mutatja. De lehet, hogy még lejjebb. Hoppá! Itt a WC. Oké. Legalább van bidé. Kicsit agresszívnek tűnik. De jó kipucol. Ez nem túl egészséges ez a WC. Be inkább nem. Fal. Beszél a tükör.
Hát itt nincs több minden. Még egy flame. Az előbb a nőiben voltunk, ez a férfi. Lehúzok minden WC-t, hát ha valami secret lesz. Ezzel mi van? Revelio. Ez itt volt eddig? Itt. De nézd meg, hogy szúr. Jó, egyelőre nem tudok vele mit csinálni. Amúgy lehet, hogy itt a WC nyitogatása... Mert arra ugra-bugrát, nem? Ahogy leúsztad a budit. Aha. Nem. Megijesztem. Nézd, alszik. Akkor nyitva van. Aha, akkor ilyen lassan kell oda menni hozzá? Nem, szerintem kell majd ez a láthatatlanná tevő köpönyeg. És azzal tudod kinyitni. Á, trükkös. Hogy ne lásson meg. De jó, ezt tetszik. Cica. Annak valami fura elváltozás volt a szájában. Map kell nekem. Jó, az lefele. Milyen kellemes kis zene megy áttérben. Ami itt megy. Ilyen kell itt volna. Az összes földgömböt meg tudom forgatni? Miért csak azokkal lehet interakcióban lépni? De jó az a szobor. Akarok egy ilyet a szobámba. Ezt nevezhetjük vízköpőnek? Valami olyasmi, aha. Nem lehet elolvasni? Nem. Ó, figyelj, a nagy mágus leszel, ilyen cuccba kell rohangálnod. Alap. Na itt vannak szemek. Lehet most majd tanulunk valamit. De menni ez a sárkány csontváz is. Az nagyon-nagyon az. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No?
One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ezt is jól megtanultuk. Levioso. Now, let's try something a little larger. No, valami szarakodik. Egyre többször beakad. Igen, látom. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprise... Good. Now, the basic cast. Well done. Very good. Ezeket meg kell jegyeznem, el fogom felejteni. Is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I'm a quick... I do enjoy a lively duel. You're good. How perceptive. What are you doing up there? Protego. Levioso. If only all of my students were this adept. Na, kezdek rájönni. Levioso. Try to anticipate your opponent's next move. Not bad for a beginner. De ez jó lesz, hogyha lesz benne ilyen párba is. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Lehet, jó lesz a kis házi nemezésünk. That's enough spectacle for one day. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh, I'm not much for dueling. Nem. I prefer to keep things friendly. Nem volt túl rokonszenves az úriember. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Nem megyünk illegalitásokba. I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club,
or sneaking into the restricted section of the library. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Tessék, most már lesz. Alvilági harcos klub. Párbajozni kell. Illegálisan. És ez mikor volt baj nekünk? Végül is nem az. Ja. Weasley after class. Menjünk, szerezzük meg akkor a cuccokat, amik elvesztek. Elvileg azért kell beszélnünk a professzor Weasleyvel. Ja nem, ez még nem az. Erről nem volt szó. Transfiguration lesz. Cica, meg lehet petelni. Meg lehet. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Ez mi volt? Házi monó? Your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Na, már ki akarja belőlem Nothing szedni. more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Menő. Jó, hogy ez csak egy kölcsönpálca. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Miféle főzeteket lehet Perhaps majd Sebastian kocsvasztani. Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them.
I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any Inkább of vele Victor menjünk, a Rookwood's Sebastian az ilyen undesirables kis en sunyi. route. Rookwood? A rather unsavory local. Ja, Best to gyanúsnak avoid tűnt him az az and his ember. associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Na ott van, tényleg butterbeer. Jól emlékeztél. Revelio. Jó, és most vissza kéne mennünk Professzor Ronanhez. I've always said that travel broadens the mind. Nagyon jó ez a kis udvar. Hangulatos. Mi ez a csillogó? Grafikai glitch. Borostyánt kicsit furán jeleníti meg. Igen, azt nézem, hogy az... Lehet majd itt kell egy driver frissítés. Ja. Színes giliszták. Igen. Viszont szerintem itt be is fejezem. Rohadtul élveztem. Sajnos elég sok idő elment az elején azzal, hogy le kellett tölteni. De várom, hogy holnap folytathassam, mert ez rohadt jó lesz. Ezt mindenképp végig akarom tolni. Hát baromira izgalmasnak tűnik, és tényleg még semmi nem történt benne, de az a helyzet, hogy egy csomó minden. Tehát, hogy így annyi mindent lehet benne csinálni, hogy ez valami értetlen. Igen, erre kíváncsi leszek, hogy ez meddig fog kifutni, tehát hogy így végig hasonlóan fogja fenntartani az érdeklődést, vagy egy idő után monotonná válik, de egyelőre elég sok mindent mutatott. Illetve ezután szeretném megjegyezni, hogy menet közben javítottam a droppokat, és most már rendesen működnek. Valamiért a közvetítés elején nem akartak működni, mint ahogy a játék se akart elindulni, de most már működnek a droppok is, úgyhogy ha valakinek ezzel problémája van, az majd jelezze chatben. Jaja, mindenképp. Na de köszi, hogy itt voltatok. Holnap akkor folytatjuk.